Na. Elindult? Ja, persze. Megnézel? Csak még nem bírtam még semmit venni. Majd most. Ez nem az, Bali. Megnyomtad a gombot? Megy. Ahol már meg sem el kéne, hogy a szákot rak vissza. Hát most vagy, Laci. Ott a izé. A grip. Az mekkora, Bali? Én nem tudom még. Így. Ó, geci. Az nem Hát 5 kiló biztos van. Itt van a mérleged? Itt. Ez 5 kiló simán. Tiszta víz lettem. Jó, de jó volt. Kell a grip? Szák. Add ide a szákot, összerakom. Gratulálok. Szerintem ide emelt be. Jó, de. Rossz életem, Balinja. Így gyorsba. Éljen a kérész. Azt a kurva, Miki. Az anyám, basszom meg. Azt a kurva. Nagyon szép. Antares, felavatva. Dive Zion. Nem rossz, Balin. Megmérjük. Csüss, nem van, így kellettem meg. Kapcsolt ki. Addig keresem meg kell. A izé, on-off-fal vagy a Ugyanazt a nyom meg, amivel bekapcsoltuk ezt a izét. movie? Aha. Igen. Na. De újraindult. Tehát nem folytatja, hanem újraindult. Nem baj. Tehát a mérlegelés. Ez így 6 kg 4 deka. Engedem vissza, várjál. Engedem vissza. Megy? Megy. Kicsit megsérült a oldala. Nyomd meg a izét, azt amely a tetejét, amivel fényképezünk, és akkor fényképet fog csinálni. Nyomd meg. Fényképlet? Még egyszer? Remélhetőleg ezek fényképek lesznek. Nem tudom. Már nem bírok hátrább menni. Hátra még. Oké? Jó. Megy? Aha. Menjen felé. Viszlát. Gratulálok, uram. Tehát visszamérjük gyorsan a mérleget. És ezt a súlyt. ...86 deka, 6 kg 4. Több mint majd kiszámoljuk. Oké. Köszönöm.